Szeretettel köszöntök mindenkit Kistarcsa város önkormányzatának nevében azon a Görhöny Fesztiválon, amelyet nem mi alapítottunk, hanem a Kereszti Feri, akinek ezúton is köszönetünket küldjük és tolmácsoljuk, hogy elindította ezt a remek rendezvényt. Őszinte elismerésem mindenkinek, aki ma itt főz, süt, nem tudom, bocsánat, nem főz, süt, és vállalta a zord időjárási körülmények között, hogy táplálékot fog készíteni a remélhetőleg nagyszámú ide látogató közönségnek. A nagyszámban, ha eloszlanak a felhők, azért bízhatunk, annál is inkább, mert van most egy társrendezvény a Sinen túl, a Csigaház előtt, ahol egészségnap van, Richter egészségnapok a kórház megsegítésére. És hát most gondba vagyok egy kicsit, illetve mindenki gondba van, de az lenne talán a logikus, hogy senki ne egyen most délelőtt mondjuk 11-ig, hanem menjen át gyorsan és vizsgálatokat csináltasson, mert ezt ugye bizonyos okok miatt inkább üres gyomorral kell elvégezni. És aztán, hogyha ott jól kivizsgálgattatta magát, akkor utána jöjjön ide, és kóstolja meg a finomabbnál finomabb görhönyöket, tócsnikat, lapcsánkákat, attól függően, hogy melyik vidéken hogyan hívják ezt az ételt. Tehát mi abban bízunk, hogy minden jóra fordul, és mindenki jól fogja magát érezni. Ennek érdekében azt gondoljuk, hogy remek programokkal készültünk. Majd amikor lezárul a gasztronómiai része a mai napnak, akkor pedig a várossá válásunk 11. évfordulóját szeretnénk megünnepelni, hát remélhetőleg nem esős körülmények között. Addig is mindenkinek nagyon jó szórakozást kívánok, érezze jól magát. Az imént elhangzott zenei belépő és az általam és innen jól látható néptánc együttesek és egyéb folklor műsorok majd megadják a hangulatot a naphoz, akkor is, hogyha szemerkélni fog az eső. Köszönöm, hogy meghallgattak, és akkor átadom a szót Katinak. Srdečne vítame našich milých hostí. Sme rádi, že ste prijali naše pozvanie a prišli ste oslavovať spolu s nami. V živote našej obce je významnou udalosťou, že môžeme organizovať v každom roku slovenské alebo národnostné folklórne stretnutia, ako aj Görhöny festival. V tejto podobe zachovávame naše tradície už 13 rokov. Ďakujeme podporu celoštátnej slovenskej samosprávy a slovenskej samosprávy Peštianskej župy. Vítame našich účinkujúcich hostí. Som presvedčená, že svojím vystúpením spestria dnešný program. Medzi našimi hostiami zvlášť vítame Šandora Šojmošiho, starostu nášho mesta, a Alžbetu Hollerovú Račkovú, ktorú týmto prosím, aby prišla na pódium a otvorila dnešné podujatie. Krásne daždivé predpoludnie vám želám, aj tým, ktorí tu dnes budú vystupovať, aj tým, ktorí budú variť, aj tým samozrejme, ktorí sa prišli len pozrieť. Gyönyörű, szép elsős délelőttöt kívánok mindenkinek. Bízunk benne, hogy ez meg fog változni. A mindenki alatt értem mindazokat, akik fellépnek, mindazokat, akik főznek, és azokat is, akik mindezekre a produkciókra kíváncsiak. Je v tomto období veľmi veľa gastronomických festivalov po celom Maďarsku a nie sú výnimkou ani obce, kde žijú aj Slováci. Ezekben a hónapokban és hetekben nagyon sok gasztronómiai fesztivál van az ország egész területén, és nem képeznek kivételt azok a települések sem, ahol szlovák közösség él. Tento fesztivál je výnimočný tým, že okrem stravy, okrem pokrmu pre telo, sa tu vždy ponúka aj pokrm pre dušu. Ez a fesztivál, ez abban különbözik, vagy abban is különbözik sok más fesztiváltól, hogy a test számára készült étkek mellett itt a lélek számára is készülnek étkek, és én úgy gondolom, hogy ez nagyon nagy értéke ennek az eseménynek.
Ešte viac to hádam platí pre slovenskú komunitu, ktorá tu žije. Pretože vďaka tomuto podujatiu môže ukázať, že okrem gastronomických tradícií, ktoré sa tu hádam najviac zachovali, existujú aj iné tradície, na ktoré sú hrdé. Či už ide o nádherné oblečenie, alebo o tance, spevy, alebo samotný slovenský jazyk. Én úgy gondolom, tehát, hogy ez külön értéke ennek az eseménynek, és nagyon fontos az itt élő szlovák közösség szempontjából is, hiszen a talán legismertebb gasztronómiai tradíciók felmutatása és bemutatása mellett azt is megmutathatják, hogy megmaradt valami a gyönyörű itteni népi öltözetből, a népdalokból, néptáncokból és természetesen a szlovák nyelvből. Ja vám všetkým želám, aby ste sa tu dnes cítili dobre, aby ste sa oboznámili s všetkým tým, čo tu ponúkajú organizátori. Azt kívánom önöknek, hogy érezzék ma jól magukat itt, és élvezzék ki mindazt, amit a szervezők készítettek, akár testi, akár lelki táplálék formájában. Ďakujem mestu a tunajšej slovenskej samospráve za to, že pravidelne organizuje toto podujatie a vďaka tomuto sa tu schádzajú milovníci gastronómie a aj folklóru už tradične. Köszönöm szépen a városnak, az itteni szlovák önkormányzatnak, és természetesen az intézményeknek, amelyek részt vesznek az esemény szervezésében, hogy immár hagyományosan megszervezik ezt a rendezvényt, és ide szoknak mindazok az emberek, akik kíváncsiak a programkínálatra. Este raz príjemnú zábavu, még egyszer jó szórakozást, és bízunk benne, hogy az idő is kedvez ennek a mai rendezvénynek majd. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Ďakujem vám, že ste si ma vypočuli.
Thank you.
Yeah.
Tam pod Tatrami, slovenskej zemi,
Prihol sa tam boj preveliký, tam bojovali sami Slováci, mamky nad nimi zaplakali. Tam bojovali sami Slováci, mamky nad nimi zaplakali. Slovenská mamko, jak ste ma ťažko, jak ste ma ťažko vychovali. Teraz keď robiť mám o vás sa stará, na vojnu si ma povolali. Teraz keď robiť mám o vás sa stará, na vojnu si ma povolali. Anička moja, jak sme sa verne milovali. Tam pod Tatrami slovenskej zemi, môj miláčik je pochovaný. Tam pod Tatrami slovenskej zemi, môj miláčik je pochovaný. Ročky chodíval ke mne, čil ma nechce zaň. A ja iného šuhajka nechcem milovať. Ja vaňnem ako tá rúža v horském zálesi, len ten ma milovať môže, kto ma poteší. Ja vaňnem ako tá rúža v horském zálesi, len ten ma milovať môže, kto ma poteší. Také sa mi dímča páči, co má čipky na rováči. Také sa mi dímča páči, co má čipky na rováči. Sú tie, ty si hore vypáči.
kasuje, biele nočky ukazuje. Sukienki si horeli kasuje, biele nočky ukazuje. Vyšla na pec a ja za ňu, spadla z pece a ja na ňu. Vyšla na pec a ja za ňu, spadla z pece a ja na ňu. Sukienky si hore vykasala, biele nožky ukázala. Sukienky si hore vykasala, biele nožky ukázala. Horela lipka, horela, horela lipka, horela, po ňoma mila, po ňoma mila. Horela lipka, horela, po ňoma mila sedela. Hej! Teče voda z hora, bystrá je ako ja, točí sa okolo, okolo javora. Teče voda z hora, bystrá je ako ja, točí sa okolo, okolo javora. Keď na ňu iskry padali, keď na ňu iskry padali, všetci mladenci, všetci mladenci, keď na ňu iskry padali, všetci mladenci plakali. Hej! Iba ten jeden neplakal, iba ten jeden neplakal. Dorofalošne, iba ten jeden nepláka, dorofalošne milova. Hej, tečie voda z hora, bystrá je ako ja, točí sa okolo, okolo javora. Tečie voda z hora, bystrá je ako ja, točí sa okolo, okolo javora. Thank you.
Thank you.
Thank you.